Na, de kíváncsi vagyok. Szerintem most jó lesz. Olyan, ez Gáci nagy volt! Úgy be fog sülni! Itt a kurva élet! Ja. Ajaj, vigyázzatok! Nem kell. Jaj, nem! Hogy fognak baszódni, ütközni fognak talán. Az Adrián, de akkora, hát kurva élet. Szarrá fog baszódni 2 nap múlva! Most szerintem nem fogja neki küldeni. Így elbaszol. Tuti baszódni fog. Ám most már nem mert. Ja, szar volt!